Azt a Balaton. Jön a vonat. Se! Útól hazafele. Ja. Megmutatom, hogy régen melyik volt a Balaton déli partjának leghíresebb szállodája. Aztán megnézed, hogy most hogy néz ki. Le van, izé van. Aha. Miért a féket nyomod, te állat? Engedd már, hadd menjen a dízelbal. Na ez volt az. Ez itt A Hotel Sirály. Ja, ez igen, hát ez igen. Ez igen, nem már nincs szépen le van pusztulva, az meg. Azt a kurveget. Én is voltam benne. Mikor még jó volt? Nem, mindig a DSR most.